meg vannak ilyen indiános beszélgetések, hogy azért nem kell mindent elfogadni. Most itt teljesen zajmentesek vagyunk. Nem, most én nincs macskakő, meg mit tudom én. Most igen, ez tényleg. Nyugis. Autó nincs ilyen út, mindenhol, úgyhogy... De érdekes, hogy így fel van bontva sok helyen, gondolom már 10-15 éve. Igen, egy ideje.